Na hát lássuk, hogy a következő énekes hány pontot gyűjt majd a zsűritagoktól. Egyébként ő is bent lakik az akadémián, még hogyha ez nem is annyira derült ki az összefoglalókból a hétközben. Egy kicsit csendesebb karakterről van szó, viszont azt hiszem, hogy volt egy nagyon emlékezetes momentum, ami történt vele a héten, hiszen a többi énekesnek volt arra gondolata, energiája, hogy felköszöntsék őt a névnapján. Gornagy Erika következik! Mondhatni azt, hogy megálmodtam. Viszont kb. Hétfő estig nem hittem én azt el, hogy én itt vagyok. Boldog, boldog névnapot! Egyszerűen tökéletes itt lenni. Legyen még sok ilyen névnapot! Tisztára olyanok vagyunk, mint egy család. Nézd csak, ez egy smile akar lenni, csak nem jött össze a smiling. Nagyon fogom sajnálni, ha esetleg a veszélyzónába kerülök és kiesek, hogy nem vagyok itt a többiekkel. Meg persze a fejlődést is sajnálni fogom, hogy nem fogok úgy tovább fejlődni, amit ugye itt megkapok segítségként. Az elé az tényleg necces. Bármelyik lemezkiadóhoz elmész, az első 30 40 másodpercet hallgatják meg a dalba, és ha azt nem tetszik nekik, akkor kikapcsolják. Szeretném megtanulni azt, hogy ez ne legyen az elején ez az izgulás, hanem hogy már amikor fönt vagyok a színpadon, legyen meg az, hogy már is élvezem, és tudom, hogy néznek, és adok. A színpadon Gornagy Erika. I threw wish in a well, don't ask me, I never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe, and all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me maybe. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. Hard to look right at you, baby, but here's my number. So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so bad. Before you came into my life, I missed you so bad. And you should know that I missed you so bad. It's hard to look right at you, baby, but here's my number. So call me, baby. I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me, baby, and all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me, maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that. So call me, maybe. Call me maybe! És Gornagy Erika! És a srácok! És a srácok! Hello. Köszönjük szépen, gyere Erika! Kicsit a teingedet is kivághatnánk ilyen diszkréten, hogy csak egy ilyen bimbót villancsál így egy ilyen. Eredetileg ebben a produkcióban is lettem volna, hívtak férfi táncosnak, de nem tudtam elvállalni, mert a gyerek a héten beteg volt, és nem tudtam eljönni a próbára, úgyhogy megmenekült a bal melbimbóm. Mindannyian megmenekültünk. Jó volt az eleje egyébként a tévében, azt így láttuk hátul a monitoron itt, hogy amikor leszálltál a fickókról, akkor ez egy ilyen 21-es karikával kellett volna futnia. Egy kis villantás, de jól volt, nem baj, elegánsan. Na, hát ez is a része a showbiznisznek. Jó volt? Élvezted? Igen.
Igen, sajnos ott megcsúsztam egy picit, azért lehetett az a kis villantás, de nagyon élveztem. Na, jól van. Hát nézzük, hogy a zsűritagok mennyire élvezték ezt a dolgot. Viktor. Ja, azt akartam, hogy ért a bulvárhoz, szóval. Na, egyébként az elején ugye mondtam is az akadémiában is, hogy nagyon fontos az elejét is ugyanolyan erősen csinálni, mint a közepét vagy a végét. Ez sajnos megint nem sikerült, de elnézem, mert valószínűleg ugye ezen a férfi koszorú közepén egy kicsit így megijedtél. Zavarban voltál, és ezért egy kicsit elcsúszott, és ilyen intonációs problémák voltak. De egyébként meg teljesen meglepődtem, mert én azt hittem, hogy cuki leszel. De nem voltál cuki, szexi voltál. Hát én reklamálni szeretnék, ugyanis a 4-ből 2 férfin túl sok ruha maradt még. Én kezdtem jól lakni a vizuális szexualitással, és azt hittem, hogy csak őket fogom nézni, de nem. Nem, én téged tudtalak nézni, és neked adom a legjobb előrejövetelt az eddigi műsorok során. Tehát ahogy te elindultál, óriási. Az a helyzet veled, hogy nem lesz könnyű dolgod. Forradalmárnak kell lenned, ugyanis ebben a szakmában megvannak a paraméterek. Elég magas, nem túl magas, nem túl kicsi, hány kiló, mekkora a szem, hogy kell néznie. Nem, te ezeket mind így áthúzod, és ezért szerintem több száz ember áll mögé, hogy igen! Ildikó, ide figyeljétek is, szaloncukorka. Annyira pikáns vagy, hogy végem van. És amennyire az Arnoldot például nem inspirálta a 4 táncos lány téged, annál inkább ez a 4 táncos fiú, bár megértem, elég szépek voltak valóban. Figyelj arra, hogy ne essél ki a produkciódból. Annyira az elején valójában az van, amit a Viktor is mondott, hogy egy picit az első verzió, hogy döcögösen indult, de annyira jól belelendültél, hogy utána gyere, tehát még többet akarok. Néhogy elfeledkezel, jaj, most szerepelek, aztán megint észreveszed, na ezt tarts meg, Ez a legjobb kritika volt egyébként a keresztestől ma este, azt mondom. Mindig meglepsz egyébként, és nagyon-nagyon jó dolog az, hogyha meg tudsz lepni embereket, én is mindig megkajálok, és a szaloncukor nekem is eszembe jutott, aztán meg az jutott eszembe, hogy nincsen fel a 18-as karika, pedig azt mondanám, hogy olyan vagy, mint egy szép piros mosolygó alma, még az sem baj, hogyha vannak benne kukacok. De közben jöttek a srácok, úgyhogy jó Isten! Jó Isten! És egyből kukacok, tehát többes szám, tehát azonnal 4-en voltak. Borzalmas! Nem fújjuk ezt a lufit tovább. Csapika így áll, ennyi volt az értékelésből. Lássuk a pontokat. 22 pont. 22. Csabi! Piros alma. Ha így piros, 22. Hány kukac? 22 kukac. Csabi nem volt kukacos, Viktor? De rossz. Én tényleg elnézem elnézem az elét, mivel tényleg meg tudsz lepni engem, 23. Ne kukacoskodjunk már! Anna! Próbálom függetleníteni magam a zsűri kollégáktól, igen. Hújjon a férgesen, mondjad. Hújjon a férgesen. 23. Yeah! Na! Jó volt! 90 pont! Hát jó napot kívánok! Most egy elkukacoskodtunk itt végig, de 90 pontot szedtél össze. Tehát azért ez egy nagyon jó szám. Ez de rossz. Igen, most lehet az, hogy elmegyek, és egyedül hagyom a Nórit. Nem akarok részt venni. Inkább az Erikának. Köszönjük szépen. Erika. Ez az este eddigi legmagasabb pontszáma a zsűritagoktól, de majd látjuk, hogy a nézők hogyan szavaztak. Jó, na hát